Most szeretettel üdvözlök mindenkit, még egy-két percet várunk, mert úgy látom, hogy a bejelentkezettek még nem érkeztek mind ide, de utána rögtön kezdeni fogunk. Köszönöm szépen a türelmeteket. Akkor kezdünk. Üdvözöllek benneteket a Promis Kft. Idei második, ezúttal kémiai biztonságról szóló webináriumán. Örömmel láttam egyébként, hogy 100-hoz közelített a jelentkezők száma. Ezek szerint sokan úgy véljük, hogy a vegyi anyagokkal kapcsolatos kötelezettségekkel, sőt napi tennivalókkal bizony foglalkoznunk kell. E feladatok természetesen sokfélék lehetnek, függően attól, hogy veszélyes anyagoktól, azok veszélyeiről, felhasználásmódjáról van szó, és ezt a felsorolást most nem is folytatom, mert nagyon hosszú lenne. A lényeg, hogy nincs olyan, hogy csak tisztítószer, ragasztó, vagy csak festék, vagy csak nyomtatópatron. Azon túl, hogy a szabálytalan kezelés, vagy a munkavállalók hosszú távú egészségkárosodásához vezet, vagy azonnali balesethez, illetve a kémiai biztonságra vonatkozó törvényeknek, rendeleteknek is meg kell felelnünk. Webináriumunk előadói abban segítenek majd útmutatásaikkal, hogy milyen munkáltatói feladatokkal járnak a veszélyes anyaggal vagy keverékkel végzett tevékenységek, legyen szó gyártásról, forgalmazásról, felhasználásról, kezelésről, illetve egyéb biztonsági intézkedésekről. Előjáróban viszont szeretnék veletek megosztani néhány technikai információt. A továbbiakban, ahogy elkezdtem, engedelmeteket tegező formában folytatnánk, így egy picit egyszerűbb a kommunikáció, és hát a platformból adódik, hogy képpel, hanggal, névvel a hallgatóság ti nem jelentek meg a felületen, de előadóinkat mindenki láthatja és hallhatja. Ha kérdésetek van, a kérdés-válasz vagy a chat boxban feltehetitek ezeket, és előadóink reagálni fognak rá az előadásokat követően. Az összetettebb kérdéseknél viszont előfordulhat, hogy később írásban válaszolunk. Ha technikai okok miatt valaki kilép vagy kiesik a webináriumból, akkor mint regisztrált vendég vissza tud lépni ugyanide. És mielőtt belekezdünk, még szeretném gyorsan bemutatni a mai webinárium előadóit. Köszöntöm körünkben a Promis Kft-től Kontárné Kozár Ágotát, ő az EH szolgáltatások és projektek vezetője, illetve Barta Juditot, ő kémiai biztonsági szolgáltatások üzletág koordinátora. Én Gedeon András vagyok, EH tanácsadó, egyben a mai nap moderátora. Első előadónk Kontárné Kozár Ágota lesz, aki többek között azt mutatja be, hogy pontosan mi mindent értünk kémiai biztonság alatt, milyen tevékenységek, kötelezettségek kapcsolódnak hozzá. Mielőtt azonban átadom a szót Ágotának, szeretnék egy kis interaktív ráhangolódásra kérni benneteket, amihez csupán egy bizonyára a kéznél lévő mobiltelefonra lesz szükség. Arra kérlek benneteket, hogy olvassátok be a dián látható QR kódot,
és ugye ennek a lényege az, hogy mely szavak fejezik ki azokat a kémiai biztonsággal összefüggő kérdéseket, feladatokat, amelyek most leginkább foglalkoztatnak benneteket. Itt egyébként több jelölés is érvényes ebben. Határozottan úgy látom, hogy érkeznek a válaszok. És látszik, hogy az expozíció, foglalkozási megbetegedés az egy olyan kérdéskör, ami többünket foglalkoztat, illetve a hatósági ellenőrzések kérdése is, erről beszéltünk régebbi webináriumokban, illetve most is szó esik majd róla. És hát megjelent a forgalmazás, tárolás, szállítás gondolatköre is markánsan. Úgyhogy tényleg nincs más hátra, mint hogy átadjam Ágotának a szót. Nagyon szépen köszönöm, András, és szeretettel köszöntök mindenkit. Mivel ennyire vegyes volt a választás, ezért én úgy gondolom, hogy tényleg valóban mindenről beszélnünk kell, ami ebbe a témakörbe tartozik, hiszen a tapasztalatunk az az, hogy a kémiai biztonság kapcsán egy nagyon szűk feladatkör szokott általában az ezzel foglalkozó szakembereknek, vagy forgalmazó, vagy szállító láncban résztvevő kollégáknak a fejében lenni, és bizony-bizony ez a téma egy sokkal nagyobb rétű, sokkal komplexebb, ami nagyon sok feladatot ró adott esetben a szakemberekre, és felelősséget a munkáltatókra. De mi is ez a kémiai biztonság? Nagyon röviden egy picit menjünk is bele, azért, hogy lássuk, hogy miről is lesz szó. A törvény az nagyon exaktul fogalmaz, ugye azt mondja, hogy kemizációból, a vegyi anyagok életciklusából származó a környezetet, az emberi egészséget károsító kockázatok csökkentését, elkerülését célul kitűző és megvalósító intézmények, tevékenységek összessége. És ami még nagyon fontos, hogy figyelembe kell venni a fejlődés, fenntarthatóság szükségességét is. Tehát ide tartozik, ami nagyon fontos, vegyi anyagok életciklusa, emberi egészségvédelme, a környezetünk védelme és a fenntartható fejlődés. Tudnunk kell, hogy a kémiai biztonság ugye nem csak tiszta anyagokról szól, hanem keverékekről is szól. Bizonyos kivételeket megemlít a kémiai biztonsági törvény, de ezt módjával kezeljük, azért, mert ha veszélyes vegyi anyagokkal dolgozunk és megbontjuk a göngyöleget, akkor egyéb kapcsolódó jogszabályok, munkabiztonsági előírások bizony vonatkoznak rájuk. A jogi háttér mátrixszerűen eszméletlen nagy. Nem tudtam volna az összeset felsorolni, mert nem fért volna rá a diára. A 4 legfontosabbat tettem, és a számos kapcsolódó jogszabály, majd látni fogjuk, az a rengeteg munkabiztonsági, környezetvédelmi, szállítmányozási jogszabály, ami kiegészíti ezt a keretrendszert. Tehát a kémiai biztonság az sok esetben ugye teherként éljük meg a rengeteg feladatával, de ez nem így kell felfogni, ez nem teher, hanem ez egy olyan kockázatcsökkentő folyamat, amivel biztonságosan tudunk dolgozni a vegyi anyagok teljes életciklusa során. De akkor most miről is fogunk beszélni? Mi is tartozik ide? Mi az a számos jogszabály? Most akkor ez hogy is van? Erre fogunk most választ adni önöknek, és ebben próbálunk segíteni, és próbálunk eligazodni ebben a számos előírásban, hogy mindenki egyértelműen meg tudja majd határozni, hogy az ő tevékenységéhez, az ő
portfóliójához melyik a legjobban illő, mikor mit kell elvégezni, és mikor mit érdemes még kiegészítésképpen mellé tenni. De mi is az a vegyi anyag életciklus, amit a törvény is említett, hiszen mondtam, hogy a vegyi anyagokat a megkeletkezésétől egészen a megsemmisítéséig magába kell, hogy foglalja. Tehát elő kell állítani valahol, vagy be kell hozni az országba valahonnan. Ezt valamilyen módon szállítanunk kell, valamilyen módon tárolnunk kell. Aztán lesznek ugye a felhasználók, és amikor nincs szükség, akkor vagy ártalmatlanítjuk, kezeljük, vagy pedig hulladékként selejtezésre fog kerülni, tehát ártalmatlanításra fogjuk küldeni. Ez mind a kémiai biztonság tárgykörébe tartozik. Ha elkezdjük egyesével boncolgatni ezeket a lépéseket, akkor látjuk, hogy a szállítói láncban, tehát onnantól kezdve, hogy a gyártótól, a keletkeztetőtől elkerül a felhasználó munkavállalóhoz, azért különböző engedélyezési, különböző dokumentációs kötelezettségünk van, amiről külön is lehetne webinárt tartani, de mi szeretnénk egy olyan gyakorlati, átfogó képet adni önöknek, ami egyértelműen egyrészt a kereteket határozza meg, másrészt pedig majd hallani fognak tőlünk olyan gyakorlati példákat, olyan eseményeket, amik velünk szembe jöttek, amikkel minket megkerestek, és amivel bele lehet szaladni sajnos félreértésekbe, vagy pedig egyéb problémákba. Így az gyártói, forgalmazói, importőri feladatokat én majd átadnám a kolléganőnek. Én fókuszálnék most az előadás elején kifejezetten a gyakorlati, tehát a munkáltatói, felhasználói feladatokra. Na, de odáig el kell jutni, el kell, hogy oda érjen a termék, és ahogy láttuk, az ellátási láncban a szállítás is benne van, a szállítás is ide tartozik, de a szállításnak szintén van saját jogszabályi környezete, ami összefügg bizony a kémiai biztonsági előírásokkal, gondoljunk csak bele. Az, hogy milyen osztályba soroljuk az anyagot, milyen veszélyes tulajdonsága van, azt mind-mind felhasználja a szállítási előírás, a szállítási kiegészítő jogszabályi környezet. Nagyon-nagyon fontos, hogy itt is érvényesülnie kell a kémiai biztonság célrendszerének, tehát az emberi egészségnek, a környezetvédelemnek és a fenntarthatóságnak. Tehát az már a szállításnál is, és a csomagolásnál is a vonatkozó kémiai biztonsági alaprendeletekre vonatkozó szabályokat is be kell tartsuk. Tehát oda kell figyeljünk arra, hogy megfelelő címkék legyenek a göngyölegen. Amikor nem mi vagyunk a gyártók, de hozzánk érkezik egy veszélyes vegyi anyag, már a beszerzésnél oda kell erre figyeljünk, hogy úgy vásároljunk, úgy vegyük meg, hogy biztonsági adatlapot is kérjünk a veszélyes anyagunkhoz, és az összhangban legyen a megfelelő címkézéssel. Új előírás kész keverékeknél, ugye ez az úgynevezett UFI formula, ez egy egyedi formula azonosító, ez egy 16 karakteres ilyen alfanumerikus kód, ami már kötelező jelleggel szerepelnie kell a címkét is. Ugye a kódnak az a célja, hogy a veszélyhelyzetben a toxikológiai központok azok pontosan beazonosíthassák majd a termék összetételét, de ezt hogy is kell generálni, az engedélyezésben ennek hogyan is kell részt vennie. Erről Judit kolléganőm fog majd önöknek részletes tájékoztatást adni. Említettem a biztonsági adatlapot. A biztonsági adatlap a lelke, én úgy gondolom, a kémiai biztonsági előírásoknak, mert
Ez egy olyan útlevél, ha így lehet mondani, ami végig kell, hogy kísérje a vegyi anyagunkat, hiszen mindenkinek szüksége van rá. Szüksége van rá a munkavállalónak, aki az anyaggal dolgozik. Szüksége van rá a foglalkozás egészségügyi orvosnak, megelőzési céllal, vagy nehogy Isten vészhelyzet esetén. Szüksége van rá a tűzoltónak is, hogyha rendkívüli esemény történik, vagy kármentesíteni szükséges. Szüksége van rá a környezetvédelmi szakembernek is, hiszen környezetbe is juthat, és ezáltal környezetkárosítás is előfordulhat, adott esetben a veszélyes anyaggal, és szüksége van rá, ugye, ahogy beszéltük, a szállítmányozásnak is, hiszen a szállítói láncban is a biztonsági adatlapon lévő szállítási információkat ismerniük, tudniuk kell. Fontos, hogy a biztonsági adatlapokat nem elég egyszer elkészíteni. Ezt folyamatosan napra készen kell tartani, mert a jogszabályi környezet az bizony-bizony évente, 2 évente, vagy akár nagyobb ciklussal is változhat, és előkerülhetnek olyan információk, amik miatt a biztonsági adatlaphoz hozzá kell nyúlni. Tehát nagy tanulság és nagyon nagy gyakorlati tanács, hogy a biztonsági adatlapot azt legalább évente, maximum 2 évente update-eljük. Vagy kérjük be a legfrissebbet mindig attól a beszerzőtől, gyártótól, importőrtől, akitől a veszélyes vegyi anyagunkat vásároljuk. Na de, ha már ennyit beszéltem az elméletről, mik is azok a gyakorlati tanácsok, amit a munkáltatónak, a veszélyes vegyi anyag felhasználónak el kell végeznie, és amivel neki foglalkoznia is kell. Kockázatbecslés. Kockázatbecslés az azért egy nagyon sokrétű feladat, és szintén tapasztalat, hogy sokszor a íróasztal fióknak készülő dokumentum, ami nagyon nem helyes, és ennek nagyon nem így kell lennie. Mert a kockázatbecslésnél ugye jellemeznünk kell magát a veszélyt, hatásokat kell majd elemeznünk, mérnünk kell, és ez az alapja annak, hogy tudjuk, hogy valóban biztonsággal dolgozunk, és ha ne adj Isten történik valami, akkor hogyan is reagáljunk ezzel. Rettenetesen fontos munkáltatói kötelesség, és nehezen betartható multiknál, nagy cégeknél, ahol több százas vegyi anyagról beszélünk, a nyilvántartási és a bejelentési kötelezettség. Ez ugye egy naprakész kémiai regiszter, ahol azt tartjuk nyilván, hogy milyen veszélyes vegyi anyagokkal mennyi időt és mekkora mennyiségben dolgozunk. Akik rákkeltő, tehát CMR anyagokkal dolgoznak, ez a kötelezettség ugye nagyon-nagyon régóta már fennáll. Na de a jogalkotó ezt kiterjesztette most már valamennyi veszélyes anyagra, ami a vonatkoztató rendeletekben szerepel, és ez azért fejtörést szokott okozni, hogy ezt hogy is csináljuk, mint is csináljuk. Bejelentési kötelezettségünk, benyújtási kötelezettségünk ugye továbbra is a CMR anyagokra áll fent, de egy hatósági ellenőrzésnél, vagy egy expozíciós esetben, foglalkozási megbetegedésnél, vagy rendkívüli esemény kapcsán ezt elő kell venni, és ezt ellenőrizheti a hatóság, és a kivizsgálásunknak is az alapja lehet. Na de most már tudjuk, mivel dolgozunk. Tudjuk, hogy veszélyes az anyagunk, nyilván is tartjuk
De ez ugye még mind kevés, hiszen a dolgozót, a környezetet meg kell tudnunk védeni, tehát megfelelő védelmi intézkedésekkel kell rendelkeznünk. És az, hogy a dolgozóink mindezzel tisztában legyenek, és valóban helyesen dolgozzanak úgy, hogy alkalmasak legyenek a biztonságos tevékenység végzésére és az esetleges beavatkozásra, valamennyiről oktatást kell tartani a részükre. Említettem a kémiai kockázatbecslést, de mire is kell ennek kiterjednire? Ugye itt is a vegyi anyag egész életciklusáról beszélünk. Szintén gyakorlati tapasztalat, hogy ha bár a jogszabály azt írja elő, hogy a tevékenység megkezdése előtt kötelező elvégezni, ez azért el szokott maradni. Nem szabad, ezt minél hamarabb pótolni kell, és ami nagyon fontos, hogy a veszélyt azonosítani kell, expozíció hatás, koncentráció, dózis hatás összefüggést kell elemezni. Ez ugye a toxikológia és a munkaegészségügy egyik alapvető módszere, ami a szervezetbe jutó káros anyag mennyisége és az általa kiváltott egészségkárosító hatást mutatja be, de ez nem csak azt vizsgálja, hogy egy anyag mérgező-e, hanem azt is, hogy milyen koncentrációban okoz konkrét tüneteket. Pont ebből adódóan jön a jogalkotónak az a kötelezettsége, hogy szaktevékenységnek minősíti, és a munkabiztonsági és munkaegészségügyi, tehát foglalkozásegészségügyi orvos bevonását kell kérni ennél a feladatnál. Tehát ez az, aminél ez a munkáltatónak nem elég sajnos a saját tudása ehhez. A kockázatok minőségi, illetve mennyiségi jellemzése, megelőző és védő intézkedések meghozatalával ugye a lehető legkisebb mértékre kell majd csökkenteni. Nagyon fontos, hogy a helyettesítés elve alapján a meglévő kockázatokat és a kitettséget minimalizáljuk. Szintén ipari nehézséget okozó tapasztalat, hogy hogyan helyettesítsünk bármit. Van egy technológiánk, azt így találták ki a kutatók, ez szükséges nekem az adott folyamatomhoz, hogyan tudnám azt egy kevésbé veszélyessel helyettesíteni. Nem egyszerű feladat, viszont meg kell nézni annak a lehetőségét, mert hogyha bizony mögé megyünk, és ahogy a műszaki színvonal, vagy ahogy a folyamatos fejlődés elvét követjük, azért lehet találni olyan folyamatokat, és lehet találni olyan módosításokat a technológiába, lehet, hogy nem azonnal, de el lehet érni ebben nagyon szép eredményeket. És ha sikerül ugye a kockázatokat ilyen módon minimalizálni, költséget is tudunk csökkenteni, mert ha kevésbé veszélyessel dolgozunk, akkor lehet, hogy nem kell már egy olyan zárt rendszert kialakítanunk, lehet, hogy már nem lesz akkor a beruházási költségünk az adott technológia esetében. Ami szintén érdekes, egy konyha, aki nagyüzemben főz mondjuk egy iskolának. Ők is kerestek meg minket kétségbeesve, hogy én nem vagyok vegyi gyár, én nem vagyok kémiai labor. Mi közöm van nekem egyáltalán a vegyi anyagokhoz? A munkavédelmi előírásoknak ugyan megfeleltem, de itt volt a hatóság és elmarasztalt, mert vegyi anyag expozíciós nyilvántartást nem vezettem. És mi is az egyáltalán? És itt csatlakoznék vissza Andrásnak a bevezetőjére, hogy nem tudjuk kikerülni a vegyi anyagokat. A vegyi anyagok az életünk része, és mindenhol ott van. Gondoljunk csak bele, egy bölcsődébe, óvodába is takarítunk, fertőtlenítünk. Tényleg itt a
a konyhánál is a mosogatószerek, a fertőtlenítőszerek mind veszélyes vegyi anyag kategóriába tartoznak, és ezáltal nekünk kötelezettségünk van vele. Az 5/2020-as ITM rendelet is folyamatosan változik, ahogy említettem. Nem tudom, tudják-e, hogy most az elmúlt időszakban például két anyagnak a határértékét is módosították, a benzolét és az akrilnitrilét. Érdemes utána nézni, hogy a nálunk lévő MSDS-be vagy a mi rendszerünkben ezt bizony átvezettük-e. Ha nem tudom helyettesíteni, ha nem tudom az anyagot kevésbé veszélyesre cserélni, akkor is a kockázatot csökkentenem kell, és azt, hogy adok egyéni védőeszközt a dolgozónak, az tök jó. De nem ezzel kell kezdeni. Az a legvégső mindig a sorban, műszaki, technológiai védelem, kollektív védelem az, amivel mindig kezdenünk kell. Utána jöhet az adminisztratív intézkedés, tehát az, hogy esetleg olyan munkabeosztást csinálok, hogy a lehető legkevesebb ideig találkozzon vele a munkavállaló. Az egyéni védőeszköz az ugye alap, de a műszaki technológiai kollektív védelem, zárt technológia kiépítés, elszívó berendezések, tudom, költséges, de ez az, aminek elsőbséget kell érvényt szereznie a dolgozók és a környezetünk védelme érdekében. És ha már ennyit beszéltem a nyilvántartásról, akkor még egyszer egy nagyon picit, valamennyi rendeletben nevesített REACH alapú naprakész nyilvántartást kell vezetnünk, folyamatosan, ahogy a veszélyes vegyi anyagokkal dolgozunk. És ugye ezek közül a rákkeltő, mutagén és a reprodukciós károsító anyagokat, azt ugye a hatóságnak meg is kell küldenünk. Szintén új elem, hogy a rákkeltők mellé ugye bekerültek a reprodukciót károsító hatású anyagok, de így lett most már, én úgy gondolom, hogy teljes a nyilvántartási kötelezettség. Életciklusba a tárolás is beletartozik. Erről is nagyon-nagyon sokat lehetne beszélni. Itt csak egy pár nagyon fontos gyakorlati problémára hívnám fel a figyelmet, ez pedig az együtttárolási szabály. Szintén hamis biztonságot ad, hogy azt mondom, hogy hát én vettem vegyszerszekrényt, még kármentő tálca is van benne, de jó, benne van az anyagom. Igen, tök jó. De ha egymás mellé teszek egymással reagáló anyagot, és nagy Isten megsérül a két csomagolás, akkor tudok érdekes kémiai reakciókat akaratlanul létrehozni ezekben a szekrényekben. Tehát nem elég egy eszközt vásárolnom, hanem valóban meg kell azt néznem, hogy ezt úgy tároljam, hogy a vegyi anyag tulajdonságának megfelelő körülményeket tudjak vele biztosítani, ezáltal is elkerüljem a nem várt eseményeknek a bekövetkezését. De mi történik azokkal az anyagokkal, amire már nekem nincs szükségem? Ha én keletkeztettem, ha megmaradt, ha akár csak nem akarom felhasználni. Ugye említettük, hogy a kémiai biztonsági törvény kivételként tekint a hulladékokra, olyan tekintetben, hogy ennek saját jogszabályi háttere, saját jogszabályi környezete van. Na de ha a hulladékot én megpróbálom egy picit kezelni, megpróbálom semlegesíteni, megpróbálom biztonságosabbá tenni, vagy kevésbé veszélyesnek tenni, attól én még kémiai folyamatokat csinálok. Kémiai reakciókat játszatok le, ami egy ugyanolyan tevékenység, mint amikor a terméket előállítom kémiai biztonsági szempontból. Tehát ugyanúgy kell kockázatértékelnem, ugyanúgy kell nyilvántartást vezetnem, ugyanúgy kell kollektív védelemről gondoskodnom, egyéni védőeszközről gondoskodnom és oktatnom. Tehát ebben a tekintetben teljesen mindegy, hogy ez most
hulladékkezelés ugyanabban az elbírálásba kell, hogy részesüljön, és ugyanazok a kötelezettségek vonatkoznak rám. Mindent ügyesen csinálok, mindent jól csinálok, akkor is előfordulhatnak sajnos nem várt események, amire nekem készülnöm kell azért, hogy minél hamarabb tudjak rá reagálni, hogy minél jobban minimalizáljam az esetleges károkat, minél hamarabb megállítsam azt a dominó hatást, amit egy adott vészhelyzet az adott szituációba okozni tud. Ezért előzetesen fel kell készülni rá, meg kell tervezni, hogy hol, milyen események történhetnek. Az eseménykezelésre nekem előzetesen erőforrásokat kell rendelkezésre bocsátanom, mind képzett személyállomány, beavatkozni képes tudással rendelkező személyállomány, majd ezeket a személyeket el kell tudnom látni beavatkozáshoz alkalmas védőeszközökkel, műszaki eszközökkel. Majd velük ezt gyakoroltatnom kell, hogyha bekövetkezik az az adott szituáció, akkor ne ijedjenek meg, hanem tényleg szakszerűen a lehető legrövidebb időn belül a reagálást is el tudják végezni. Ha nem tudják saját erőből megfékezni az adott szituációt, akkor ugye riasztani tudjanak, segítséget tudjanak hívni. Adott esetben, ha emberélet van veszélyben, akkor életet tudjanak menteni, károkat tudjanak felszámolni, és ugye újra helyre tudják majd állítani a rendszert, hogy én a tevékenységemet tudjam folytatni. És az életciklus minden egyes pontjára, amiről már említettem, tájékoztatást kell adnom. Munkáltatóként, munkavállalóként pedig hatalmas felelősségem van, hogy ezeken az oktatásokon részt vegyek, az ismereteket elsajátítsam, és a szabályokat betartsam, és valósan úgy járjak el, hogyha egy kétes vagy gyanús szituációt látok, amiből esetleg esemény következhet, azt jelezzem a munkáltató felé, és akadályozzam meg, hogy abból valós esemény történjen. Én nagyon úgy gondolom és vallom, hogy mindezek alapján a kémiai biztonságot azt nem egy egyszeri projektként kell kezelni. Nem egy hatalmas jogszabályi kupacnak való megfelelésként kell kezelni, hiszen ez egy folyamatosan fenntartható rendszernek kell, hogy legyen. És a fogaskerekek is azt mutatják, hogy csak akkor fog jól működni, hogyha ez összehangoltan minden elemét jól működtetem, mert ha bármelyik ponton megakasztom, akkor a jogszabályi nem megfelelőségen hatósági nem megfelelésen túl, ami a nagyon-nagyon fontos, baleset, fokozott expozíciós eset, vagy akár környezetkárosítás történhet, ami nagyon messze visz. Tehát ki is a veszélyes, mi is a veszélyes. Én úgy gondolom, hogy maga az az ember, aki felelősséggel tartozik, mind a munkavállalói, mind a tevékenység, vagy végzéséért, az legalább akkora veszélyt jelenthet a felelőtlen tevékenységével, mint maga a veszélyes anyag, amiről most beszélünk, ami magából, a tulajdonságából jelenti a veszélyt. És én átadnám most Judit kolléganőmnek a szót, aki jobban belemenne egy picit azokba az érdekes szituációkba, kérdésekbe, amik kiegészítik
egy részét ennek a tevékenységi körnek. Nagyon szépen köszönöm, Ágota, és valóban Judité a szó hamarosan, aki, ahogy Ágota is említette, sokkal konkrétabban, tehát most egy picit a feladatokra fogunk fókuszálni, hogy milyen adminisztratív feladatok, gyakorlati tudnivalók kerülhetnek elő, amikor forgalmazásról vagy előállításról van szó, hogyha vegyi anyagokról beszélünk, illetve hogyan kapcsolódhatnak ezek a cég tevékenységekhez. Judit? Elnézést, köszönöm a szót, és mindjárt intézem a megosztást. Így látszódik, ugye? Üdvözlök mindenkit, és folytatnám hogy is mondjam, dokumentációval alapvetően. A dokumentációk, tehát kémiai biztonsági feladatok alapvetően a szerepkörtől függnek, illetve magától az adott anyag keverék veszélyességétől is. Első nagyon fontos lépés megállapítani, hogy vajon milyen szerepkörünk van kémiai biztonsággal, azaz a veszélyes anyag keverékkezeléssel kapcsolatban. Lehetünk ugye gyártók, importőrök, forgalmazók vagy felhasználó. A gyártó az, aki előállítja, adott esetben forgalomba is helyezi az adott veszélyes anyagot, keveréket. Az import az minden esetben forgalomba hozatalnak minősül. Ez azért fontos, mert hogyha én gyártó vagyok, és importálok veszélyes anyagot, keveréket, akkor az, hogy én a gyárban felhasználom a saját termékemhez, gyakorlatilag olyan, mintha forgalomba helyeztem volna, tehát bejelentési kötelezettségeim vannak. A forgalmazó alapvetően általában ugye továbbadja a terméket, és vannak a felhasználók, akik gyakorlatilag felhasználják a terméket. Fontos az, hogy nagyon sok esetben a forgalmazó és az importőr szerepkör is egybeeshet, ahogy beszéltük, a gyártó és az importőr feladatkör is egyben eshet, és a legtöbb gyártó nyilván felhasználó is egyben. A legnagyobb felelőssége szerepkörök alapján az importőr gyártónak van, hiszen nekik kell a REACH regisztrációt intézni, nekik kell a CLP szerinti veszélyességi besorolást intézni alapvetően keverékeknél vagy új anyagoknál, MSDS lapot nekik kell készíteni, biztosítani, illetve a címketervet nekik kell elkészíteni és biztosítani. A forgalmazók általában a terméket már ugye felcímkézve MSDS lappal kapják meg, azonban nekik ellenőrizniük kell, hogy megfelelő-e a címke, olvasható-e, az MSDS lap megfelelő-e, illetve a PCM bejelentéssel kapcsolatos teendők, tehát a PCM bejelentést is ellenőrizni kell, hogy az ő adott tagállamokban megtörtént-e. A felhasználó, neki van tulajdonképpen a legkisebb felelősség ezen a területen, hiszen ha probléma merül fel, azonban, ha probléma merül fel, akkor a beszállító felé jeleznie kell, viszont ha ő mondjuk egy olyan terméket vásárol, most vegyünk egy gyárat, ami gyárt valamit, amire mondjuk nincs PCM bejelentés, és leállítják a forgalmazást, akkor a felhasználót ez olyan szempontból érinti, hogy neki nagyon gyorsan kell egy másik beszállítót találni, vagy egy helyettesítő terméket. Tehát neki az az érdeke, hogy azért leellenőrizze, hogy minden rendben van azzal a termékkel, amit vásárolt és felhasznál. Itt láthatjuk, hogy alapvetően melyik szabályozás kire vonatkozik. A REACH az importőr gyártót érinti elsősorban, a CLP notifikáció az szintén az importőr gyártót érinti, elsősorban a PCM bejelentés a forgalmazót abban az esetben érintheti, hogyha egy olyan tagállamban akarja forgalmazni a terméket, ahol eddig nem forgalmazták a veszélyes keverékre vonatkozóan, ugye. MSDS lap címke az gyakorlatilag szintén az importőr gyártót és a forgalmazót érinti, a felhasználónak viszont ugye be kell gyűjteni ezeket a dokumentumokat.
Biztonsági adatlappal kapcsolatban alapvetően ugye 878/2020 LK rendeletnek kell megfelelnie. Nagyon fontos, hogy a biztonsági adatlapot a vevő tagállamára vonatkozó nyelven kell biztosítani. Van olyan tagállam, ami több nyelvet is elfogad, Magyarországon értelemszerűen magyar MSDS lap és magyar címketerv szükséges. Fontos az is, hogy Magyarországon tartalmaznia kell a magyar jogszabályokat is, tehát nem egy egyszerű fordításnak kell lenni, úgymond, és például a magyar expozíciós határértékeket, mondjuk az expozíciós határérték minden tagállamban nemzeti szabályozás alá esik. Fontos az is, hogy ugye veszélyes anyagra keverékre szükséges MSDS lapot biztosítani kizárólag ipari és professzionális felhasználás esetén. Azonban vannak olyan esetek, ahol EUH 208 mondat például, hogy kérésre kell a biztonsági adatlapot biztosítani, illetve sok esetben a vevő kérhet nem veszélyes anyagra keverékre is biztonsági adatlapot, hiszen neki munkavállalói vannak, és ezért biztos igazolni akarja, hogy az adott termékanyag nem veszélyes. Sokszor van, hogy árucikkre például tipikus a különböző akkumulátorok, kérnek a forgalmazó boltok MSDS lapot, hiszen nekik egy nagyobb mennyiséget kell tárolni, és vészhelyzet esetén tudni szeretnék, mi a teendő. Bár professzionális és ipari felhasználás esetén kötelező az MSDS lap, a PCM bejelentésnél meg kell adni a biztonsági adatlap 11-es szakaszát. Tehát egy veszélyes keverékre tulajdonképpen muszáj elkészíteni az MSDS lapot, hiszen a PCM bejelentéshez szükséges a 11-es szakasz. Illetve egy boltláncnál is előfordulhat, hogy nem csak lakossági felhasználók vásárolják az adott terméket, hanem például adott cég veszi, és ő kér biztonsági adatlapot, hiszen neki a kockázatértékeléshez, vészhelyzeti teendőkhöz szüksége van rá. Címketerv, ahogy mondtam, magyar nyelvű címketerv szükséges, ezt alapvetően az importőr-gyártó biztosítja, a forgalmazó pedig ugye ellenőriznie kell, hogy amit forgalmaz, az megfelelő, illetve áttöltés esetén a felhasználónak az új tartályon biztosítani kell a címkét, ipari professzionális felhasználásnál. Fontos az is, hogy amit ellenőriznek, gyakorlati tapasztalat. A jövőben a CLP rendelet elő fogja írni a címkén a betűméretet és a sorköztávolságot, jelenleg ez nincs előírva. Azonban a jogszabályban szerepel egy olyan kitétel, hogy olvashatónak kell lenni a címkének. Tehát ez azt jelenti, hogy ha nagyon pici a betűméret, és a hatóság úgy ítéli meg, hogy az nem olvasható, akkor jelezheti ezt az észrevételt. A másik, hogy az UFI kódnak ugye veszélyes keverék esetén fizikai és egészségi veszélyes keverékeknél rajta kell lenni a címkén. Fontos az is, hogy olvasható legyen. Tehát volt olyan hatósági észrevétel, hogy adott terméken ők nem találják olvashatónak, vagy elmosódottnak látják az UFI kód megjelenítését. Fontos az is, hogy korábban általános gyakorlat volt, hogy ha nem volt magyar nyelvű címke, CLP rendelet szerinti címketerv a terméken, akkor a magyar nyelvű polcímkét ráragasztották. Most én úgy látom, hogy egyre jobban terjed az a gyakorlat, hogy adott esetben EU-n kívüli beszállító is olyan címkét gyárt már, amire ráteszi a magyar nyelvű szöveget, ahogy a magyar vevőnek az az igénye. Ami tulajdonképpen CLP rendelet szerint az ideális eset, hogy legyen több nyelvű a címke, és ne utólag címkézgessenek pót információkat a címkére. PCM bejelentéssel kapcsolatban, ugye, ahogy említettem, a címkén fel kell tüntetni veszélyes keverékeknél, egészségügyi, fizikai veszélyes keverékeknél az UFI kódot. Nem csak az UFI kódot kell feltüntetni, hanem egy PCM bejelentést kell tenni a termékre. Ezt az Európai Vegyi Anyagügynökség felületén, az ECHA felületen keresztül kell megtenni. Legtöbb tagállamban nincs hatósági díja, Magyarországon 21 000 forint az adott termékre, és fontos az, hogy ezt az importőrnek minden esetben meg kell tenni, tehát akkor is, hogyha ez adott veszélyes keveréket más importőr is behozza az EU-ba, minden importőrnek külön kell ezt megtenni, meg kell tenni az EU gyártónak, illetve újracsomagolás esetén is meg kell tenni. Tehát hiába jelentette be az EU gyártó, hogyha a forgalmazó ezt újra csomagolja, abban az esetben
az újracsomagolónak is meg kell tenni a PCM bejelentést, ami szintén fontos, hogy amennyiben a csomagoláson más nevet tüntet fel, akár magyar nyelvű fordítást, tehát más terméknevet van feltüntetve, mint a PCM bejelentésben, akkor a PCM bejelentésben az összes terméknevet meg kell adni. Tehát, hogyha mondjuk van egy mosószer, amit különböző nyelveken nem tudom, milyen mosószernek hívnak, akkor ezt gyakorlatilag a PCM bejelentésben az összes nyelven meg kell adni ezt a terméknevet, mert a PCM bejelentésben több terméknév is megadható. Nagyon fontos az is, hogy a PCN területi hatálya van, ami azt jelenti, hogy minden tagállam, tehát be kell jelölni azokat a tagállamokat, ahol forgalmazni akarják. Tehát hiába van Németországra meg a PCN bejelentés, az Magyarországon nem forgalmazható. Viszont, hogyha a német beszállító egy magyar cégnek eladja, akkor neki kötelessége megcsinálni Magyarországra is a forgalmazást. Hogyha a magyar forgalmazó mondjuk a német terméket Szlovákiába akarja továbbforgalmazni, és oda a gyártó nem tette meg, mert ő oda nem forgalmaz, akkor viszont a magyar forgalmazónak kell megcsinálni a PCM bejelentést Szlovákiára, vagy jeleznie kell a gyártónak, hogy kéri, hogy Szlovákiára is tegyék meg a PCM bejelentést. A másik fontos dolog, ami anyagokra vonatkozik, illetve keverékek esetén a keverékek összetevőire, a REACH regisztráció. Ez egy jóval költségesebb folyamat, mint a PCM bejelentés, hiszen milliós nagyságrend a költsége, és ez ugye arra vonatkozik, tehát a nem veszélyes anyagokra is vonatkozik 1 tonna per év felett. Tehát, ha gyártok 1 tonna per év felett bármilyen, akár nem veszélyes anyagot, vagy ha importálok 1 tonna per év felett bármilyen anyagot, legyen az, tehát nem veszélyes anyagokra is vonatkozik, akkor REACH regisztráció kötelező. Természetesen vannak olyan anyagok, amelyekre mentesség vonatkozik. Keverékek esetén viszont, hogyha importálok, és mondjuk etanol több keverékemben van, amit importálok, akkor a teljes import mennyiséget össze kell adnom. Tehát az összes keverékben lévő etanolt össze kell adnom éves szinten, és ha eléri az 1 tonnát, akkor REACH regisztráció szükséges rá. Alapvetően a gyártó és az importőr feladata a REACH regisztráció, azonban EU-n kívüli beszállító is regisztrálhat anyagot OLLI reprezentatív cégen keresztül. Az EU-n kívüli beszerzés esetén, ugye, ha importőr vagyok, az enyém a felelősség, hogy van-e REACH regisztráció az adott anyagomra, vagy nincs, tehát a beszállítótól mindenféleképpen be kell kérni az OLLI reprezentatív nyilatkozatot, hogy megvan a REACH regisztráció, és az adott mennyiségre, mert hogyha 10 tonna fölött importálok, akkor 10 tonna fölötti sávra kell regisztrálni az anyagot, ha 1 tonna fölött, akkor az 1 10 tonnás sávra kell regisztrálni az anyagot. Ha nincs ilyen nyilatkozat, akkor az importőrnek kell a teljes REACH regisztrációt elvégezni, kivéve reimport esetén, ami azt jelenti, hogy az EU-n kívüli gyártó az EU-ból vásárolta az alapanyagot, azt keverte bele a keverékébe, és azt importáljuk vissza. Ez esetben azonban bizonyítani kell szállítólevéllel, szerződésekkel, hogy valóban azt az anyagot tette be a gyártó a keverékébe, amit az EU-ból vásárolt. Mentesség, ugye a REACH regisztráció alóli mentesség, a reimport termékek, a természetben előforduló anyagok és a polimerek egyelőre. Polimerek esetén a monomerek mennyiségét nézik, tehát hogyha a polimer kétféle monomerből áll, akkor előfordulhat, hogy a monomer mennyisége nem lépi át az 1 tonna per év határt, ez esetben nem szükséges rá regisztráció. A REACH regisztráció hatósági ellenőrzéséről annyit, hogy alapvetően 2 módon ellenőrzik. Az egyik, hogyha azonnal beimportál valaki egy nagy mennyiséget, tehát jóval 1 tonna fölött, akkor a NAV, miután ugye vámkezelés van, tapasztalataink alapján értesíti az NNGK-t, hogy itt bejött 1 tonna fölött adott veszélyes vagy adott anyagkeverék, és ebben az esetben az NNGK azonnal megkérdezi, hogy van-e REACH regisztráció. Ha nincs, akkor gyakorlatilag nem engedik be a terméket 1 tonna fölött az EU-ba. A másik variáció, hogy kisebb mennyiségekbe jön össze az éves mennyiség, tehát hogy minden hónapban behoznak valamit, tehát 1 tonnánál kevesebbet. Ilyen esetben az NNGK szintén a NAV-tól megkapja az éves összesítési adatokat, és nagyon sok cég kap következő év elején egy olyan standard levelet, hogy van-e olyan importterméke, aminek REACH regisztrációs kötelezettsége van,
Ha igen, akkor a REACH regisztrációk megtörténtek-e, tehát ott adatot kell szolgáltatni. És nyilván itt le lehet írni, hogy igen, de ez esetben kérni fogják az OLI reprezentatív nyilatkozatot, tehát ezért szoktuk mondani, hogy nem elég a REACH regisztrációs szám, mert azt máshonnan is ki lehet nézni, hanem mindenféleképpen jó, hogyha már az import előtt az OLI reprezentatív nyilatkozatot bekérik az EU-n kívüli beszállítójuktól. Tehát a REACH-et gyakorlatilag elmondtuk, hogy gyártó-importőr feladata, a költsége elég nagy. A CLP notifikáció a másik bejelentési kötelezettsége, szintén az ECHA felületen kell megtenni. Ez veszélyes anyagra, vagy pedig veszélyes keverék esetén a veszélyességet okozó összetevőre vonatkozik, ennek hatósági díja nincs, és ennek alapvetően az a lényege, hogy a veszélyességet kell az ECHA adatbázisában megadni. Ez alapján a többi gyártó látja, hogy milyen veszélyességi besorolásokat jelentettek be azokra a veszélyes anyagokra, amiknek nincs harmonizált osztályozása, hiszen harmonizált osztályozásnál ugye kötelező azt alkalmazni. Erre vonatkozóan a jövőben az ECHA azt tervezi, hogy minél egységesebbek legyenek ezek a bejelentések, mert jelenleg egy anyag előfordulhat, hogy az egyik bejelentő H350-nek jelentette be, a másik pedig mondjuk H315 bőrirritálónak. Tehát a jövőben, hogyha valaki nagyon eltérő besorolást ad meg, azt meg kell indokolni, és adott esetben az ECHA, mint hatóság kérhet helyreigazítást vagy indoklást. Ami még nagyon fontos, ezt a magyar jogszabály kéri a kémiai biztonsági törvény, a tevékenység bejelentés, a cég profilja és tehát a veszélyes anyaggal keveréke végzett tevékenység bejelentés, ez alól kivétel, hogyha használnak veszélyes anyagot, de nem az a fő tevékenység. Például akár egy panzió vagy egy konyha, ahol ugye veszélyes anyagot takarításra használnak, de tehát nem gyártanak semmit. Forgalmazás esetén minden esetben szükséges a tevékenység bejelentés, abban az esetben is, ha nem csak vegyi anyagot forgalmaz az adott bolt, hanem egy vegyes boltról beszélünk. Nagyon fontos, hogy a kereskedelmi jogszabály szerint tehát veszélyes anyag keverék forgalmazása kizárólag üzlethelyiséggel rendelkező tehát üzlethelyiség szükséges a forgalmazáshoz, tehát kizárólag webáruházban nem forgalmazhatók veszélyes anyagok, keverékek, csak abban az esetben, hogyha a webáruháznak van egy üzlethelyisége is. Nagyon fontos még forgalmazói szempontból a korlátozások, hiszen ugye engedélyköteles vagy SVHC anyagok meg kell nézni biztonsági adatlapon, hogyha tartalmazza a keverék, mondjuk engedélyköteles anyagok, akkor engedély szükséges felhasználáshoz, forgalmazáshoz, illetve a REACH 17-es melléklete adott anyagokra és anyagcsoportokra vonatkozik. Ennek az egyik nagyon érdekes korlátozása 2023-tól, hogy CMR 1 kategóriájú keveréket, anyagot kizárólag professzionális felhasználásra forgalmazható. Ezt boltban ugyan lehet árulni, de rá kell írni a címkére, hogy kizárólag professzionális felhasználás, és nyilván professzionális felhasználóknak lehet árusítani. Érdekes tapasztalata a hatóságnak, hogy PCM bejelentésben rendszeresen megadják a CMR 1 anyagoknál a lakossági felhasználást is. Ágotta is említette, hogy ugye az MSDS PCN címke folyamatos karbantartása fontos, hiszen lehetnek belső okok, változik a kiszerelési egység, esetleg módosul az összetétel, ilyenkor adott esetben új UFI szükséges, illetve vannak a külső okok, a jogszabályok folyamatosan változnak, új veszélyességi osztályok, az endokrinkárosító anyagok, PBVPV, VPVB anyagok, illetve ugye a harmonizált osztályozások is rendszeresen fél évente módosulnak. Tehát ennek megfelelni egy éves, 2 éves felülvizsgálat alapján lehet. Nem csak a hatóságok nézik a megfelelőséget, hanem egyre nagyobb a piaci nyomás is. Tudniillik, sok esetben a címkegyártó cég elkéri a forgalmazótól az UFI kódot, hogy adott országra megtörtént a PCM bejelentés, sőt nem csak az UFI kódot, hanem a PCM bejelentés igazolást. Adott esetben a vevő is elkérheti a PCM bejelentés igazolását, és sok esetben a hatóság úgy kéri a forgalmazótól a PCM bejelentésről a nyilatkozatot, hogy az ő EU beszállítója ezt megtette, hogy ezt a hatóság megnézhetné ugye
az ECHA adatbázisban is, de adott esetben kér egy ilyen nyilatkozatot a forgalmazótól, hogy a beszállított nyilatkoztassa le, hogy a PCM bejelentések megtörténtek. Hatóságilag az NNGK szokta például a címkéket ellenőrizni, de a fogyasztóvédelmi hatóság is. A fogyasztóvédelem adott esetben mintát is vesz a termékből, és leellenőrzi, hogy megfelel-e a címkén feltüntetett összetételnek. És hát ahogy elmondtuk, szerepkörtisztázása, adatot kell bekérni az alapján, és folyamatos karbantartás. Ahogy elmondtam, a hatóságokat, ugye az NNGK, Munkavédelmi Hatóság, Környezetvédelmi Hatóság, Katasztrófavédelem és a Fogyasztóvédelmi Hatóság ellenőrizhet. És akkor én át is adnám a szót Andrásnak. Nagyon szépen köszönöm, Judit, a gondolataidat, és még annyi kéréssel élnék, hogy zárásul is szeretnénk egy gyors körkérdést intézni hozzátok, kimondottan az elhangzottakkal kapcsolatban, és mindjárt küldöm is az ide való QR kódot, de lehet, hogy már a készülékeiteken meg is jelenik majd az előbb beszkennelt oldal, és akkor arra kérnélek benneteket, hogy ami az elhangzottakkal kapcsolatban felmerült, esetleg tennivaló, vagy olyan gondolat, ami beavatkozást igényel, amivel egy eddig fel nem ismert kockázat, vagy feladatot generál az, amit hallottatok, hogy ezt esetleg osszátok meg velünk, hogyha van már ilyen. És akkor nézem, hogy mik jelennek. Igen, itt a REACH regisztráció, erre egy címkézés. Laboratórium. Ó! Majd szeretnék az előadóinkat kérni, hogy egy-két szóban reagáljanak a megjelent felvetésekre, illetve azonosított problémákra. Itt most az arányokat nem látjuk, csak azt, hogy ezek nagyjából az elsőként felmerült kérdések vagy dilemmák. Ugye a tárolás szintén megjelenik, PCM bejelentés. Jó, köszönöm. Én most egy kicsit még fönt hagyom ezt a táblát. Van esetleg olyan felmerült feladat, vagy veszélyes anyagokkal kapcsolatos kötelezettség, amire külön felhívnátok a figyelmet a most beküldött szavak, szókapcsolatok, fogalmak alapján, hiszen ezek merültek föl elsőként a hallgatóságban. Hát én alapvetően úgy látom, hogy ezek is arra világítanak rá, hogy nagyon sokban függ a kémiai biztonsági feladat attól, hogy felhasználó vagyok, vagy forgalmazni akarom. Illetve nagyon sokban függ magától az anyagtól, keveréktől. Tehát tárolással kapcsolatban is gyakorlati tanácsokat akkor tudunk adni, hogyha tudjuk, hogy milyen anyagokról, keverékekről van szó. PCM bejelentésnél az ellenőrzésről azt tudom mondani, hogy a legbiztosabb, hogyha én forgalmazó vagyok, és olyat forgalmazok, amire az EU beszállító megtette a PCM bejelentést, mindenképpen kérjek egy nyilatkozatot, hogy Magyarországra megtörtént-e a PCM bejelentés, magyarországi forgalmazásra. Tehát ezt így lehet ellenőrizni, csak a hatóság tudja ellenőrizni, ők sajnos nem adnak ki adatot, mi pedig nem látunk rá az adatbázisra. CMR anyagok, be kell azonosítani a CMR anyagokat, keverékeket, és ugye a CMR anyagok nyilvántartását be kell küldeni a hatósághoz. Az összes többi veszélyes anyag keveréket ugyanúgy nyilván kell tartani az expozíciót, csak azt helyszíni ellenőrzésen kell bemutatni, hogyha kérik. Biztonsági adatlappal kapcsolatban elmondtuk, hogy meg kell felelni 878/2020-nak, illetve javasolt legalább 2 évente felülvizsgálni a jogszabályi változások miatt. Amit én el tudnék még gyorsan mondani, és egy picit kihagytam ezt így az egészből, hogy megoldásokat tudunk kínálni, hiszen jogszabálykövetéssel foglalkozunk, tehát akkor elküldjük a jogszabályváltozásokat, mert folyamatosan figyeljük, és azt is elküldjük, hogy mik a gyakorlati teendői az adott partnernek, hogyha ismerjük a partner tevékenységét, tehát akkor arra tudunk fókuszálni, hogy ki tudjuk szűrni, hogy rá az adott jogszabály, őt az adott jogszabály milyen szempontból érinti.
illetve MSDS lap és címke esetén, mert ugye felhasználóknál nagy probléma, hogy a címkét neki, hogyha áttöltik, akkor ugye címkéznie kell. Van olyan szoftveres megoldásunk, ahol egyrészt biztonsági adatlapot is fel lehet tölteni, és akkor egységes biztonsági adatlapok lesznek, ott ellenőrizhetők a veszélyességi besorolások, rá lehet szűrni a CMR anyagokra, és címkét is tud nyomtatni a rendszer. Tehát ezekre mind ilyen gyakorlati megoldást is tudunk adni, illetve hogyha adott anyagot, keveréket importálnak, és elküldik nekünk a biztonsági adatlapot, meg tudjuk nézni, hogy európai jogszabályoknak megfelel-e, és el tudjuk mondani, hogy mik a teendők. Köszönöm szépen, Judit. Itt valóban arról van szó, és én is láttam, hogy a kérdések, gyakorlati tanácsokra kitértek a hallgatók. Itt azért nagyon nehéz, mert a válaszok szent grálja az nincs nálunk, valóban, ahogy Judit, te is említetted, ahhoz pontosan kell látnunk, hogy milyen anyagról van szó, hogy annak a kezeléséről, gyártásáról van-e szó, vagy tárolási típusú kérdés, illetve hogy mi a cég profilja, és hogy hogyan viszonyul ezeket az anyagokhoz. Úgyhogy ebben a mátrixban fogjuk tudni mi is adott esetben megfogalmazni a tanácsainkat, vagy az útmutatásainkat. Illetve ugye jeleztük a kérdéseket, én továbbítottam egyet, hogy a KKV mikor mentesül a veszélyes anyag bejelentési kötelezettség alól. Veszélyes keveréket ugye KKV-nak akkor nem kell bejelenteni, hogyha már valaki a bejelentést megtette. Hogyha PCM bejelentésről beszélünk. CLP notifikáció esetén ugye akkor nem szükséges a CLP notifikáció, ha ugyanaz tehát import esetén, hogyha ugyanaz a cég megtette a REACH regisztrációt. Mert ugye veszélyes anyagnál a CLP notifikáció van, ott akkor van ez a mentesség, hogyha REACH regisztrációt ugyanaz megtette, hogyha nem az importőr tette meg a REACH regisztrációt, hanem OLI reprezentatív cégen keresztül, mert akkor célszerű neki, tehát akkor a CLP notifikációt meg kell tennie, ez ugye ennek hatósága, hogy díja nincsen, ahogy beszéltük. A PCM bejelentésnél pedig minden import esetén minden esetben meg kell tenni, fizikai és kémiai fizikai és egészségügyi veszély esetén, viszont kizárólag környezeti veszély esetén nem szükséges PCM bejelentést tenni, illetve az ilyen kutatás alatt álló, tehát kutatásfejlesztés keverékeknél. Köszönöm, Judit, illetve te is utaltál rá a prezentációban az egyik dián az endokrin rendszert károsító anyagokra, ugye ez egy új veszélyességi osztály lesz, most remélem helyesen fogalmaztam, és ugye a kérdés az, hogy mit lehet erről tudni, illetve hogy van-e például saját jelölése? Nincs, EUH mondatot kapott, tehát nincs veszélyszimbólum, és nagyon fontos az, hogy ennek ellenére ez egy veszélyességi osztály, tehát nem egy kiegészítő veszélyességi osztály, mint mondjuk az EUH 208 mondat, és ugye az endokrin károsító lehet humán endokrin károsító, tehát egészségügyi, ez a 11-es szakaszban szokták feltüntetni, abban az esetben vonatkozik rá a PCM bejelentési kötelezettség. Ha környezetileg, tehát környezeti hatások szempontjából endokrin károsító, vagy PBT, vagy VPVB, ugye azok is környezeti hatások, abban az esetben PCM bejelentés nem szükséges rá. Tehát veszélyszimbólum nincsen rajta, de hogyha úgy nézzük, hogy veszélyes anyag keverék, és ilyen szempontból expozíció nyilvántartás ugyanúgy szükséges munkahelyi expozíció nyilvántartás, ne tévessze meg minket, hogy nincsen veszélyszimbóluma, és nem H mondata van, hanem EUH mondata. Ez azért van, mert várják, hogy a GHS rendszerbe mikor kerül be, és milyen jelöléssel, és majd utána fognak rá tehát nyilván akkor a GHS rendszer jelölését fogják alkalmazni. Köszönöm szépen. Viszont itt ezt külön köszönöm az előadóknak, hogy még a kérdésekkel együtt is nagyon jól sikerült tartanunk a webináriumra megtervezett időt, és igazából, hogyha most nincs több kérdés, én nem látok a blogban többet, akkor zárnánk a mai programot. És hát a hallgatóinknak mondom, hogyha fel szeretnék idézni információkat a ma elhangzottal kapcsolatban, arra hamarosan azért lehetőséget biztosítunk a webinárium megosztásával, illetve oldalainkon régebbi szakmai tartalmak is elérhetőek, így mindenképpen arra bíztatnálak benneteket, hogy kövessétek a YouTube csatornánkat, social media felületeinket, és hát ahogy arra utaltam is, hogyha egyedi kérdések vannak, vagy kémiai biztonságra vonatkozó szakmai feladatok esetén
Szolgáltatóként is tudjuk segíteni a munkátokat, például, ahogy Judit említette, jogszabálykövetéssel, vagy akár komplex kémiai biztonsági szoftverrel. Ha pedig még most ülepednek az elhangzottakkal kapcsolatos gondolatok, és felmerül kérdés a mai webináriummal kapcsolatban, akkor az elérhetőségeinken, a weboldalon, illetve amit a meghívóban is találtok, info e-mail címet, azon természetesen várjuk a megkereséseket. Hogy végezetül nagyon szépen köszönöm nektek az időt, az érdeklődést, előadóink és a Promise munkatársaink nevében további szép napot kívánunk. Köszönjük szépen!